Ti még mindig a rádiókút hallgatjátok, és benne a Formit rádió show-t. Kezdjük el szerintem az interjút, jó? Nem nagyon húzzuk az időt, elég rendesen eltelt már ez ő magától is. Így van. Szerintem azt azért el kell mondanom, mivel rádióban vagyunk, bár az interneten jól lehet követni 2 webkamera segítségével is a műsort, de azért akik így offline hallgatják a műsort kocsiban ülve, vagy munka közben, azok kedvéért mondom el, hogy van nekünk itt egy tolmácsunk, Maple Dip személyében. Hello, sziasztok! És ő fogja majd tolmácsolni Scope felé az én kérdéseimet, illetve hát le is reagálni majd. Az én első kérdésem rögtön az lenne, hogy a zene szeretet honnan jött neki, hány éves korában kezdett el hát a zenével vagy a zenéléssel foglalkozni, és most nem kimondottan arra célzok, amit mostanában művel, úgy egyáltalán a zenéhez hogy került közel, volt egy zeneiskolai végzettség vagy valami hasonló. Alright, so first time you're welcome in the radio show, thanks for being with us. And we're interested about how did you start your career, like start DJing, or when you were a kid you started playing drums, I heard, so yeah. How is the story? Back years ago I used to play drums in a band with friends, and you know it wasn't really that serious, but whenever I started going to clubs I wasn't really into dance music or electronic music, and the whole experience of going to clubs kind of took over, and after that I really wanted to run my own club night, so I started up a club night, and we're the first people to ever bring T-shirts to Ireland, like other classic DJs like Roll Mellow and the Freaks, and did club nights in Belfast for maybe a couple of years, and then I started DJing at them. Stopped doing the club nights in favour of DJing in other places myself. Azt mondja, hogy ő 14 évesen kezdett el először dobolni, akkor még nem is érdekelte igazából az elektronikus zene. Aztán egyszer, így ahogy az ember fölnő, ő is 17-18 évesen elkezdett járni bulikba, ahol megtetszett neki a DJ, maga a DJ, amit produkál a pult mögött. De akkor tehát még nem ennyire. Még nem. Volt. És elkezdtek promotálni egy klubot barátjával, ahova ők hívták meg legelőször Steve Schwarzot például, és igazából ő így került a lemezjátszók mögé, így kezdett elő is zenélni. Tehát mindenféle előképzettség nélkül? Teljesen, csak a zene van. Csak a zene. És akkor innen, hogy tehát azért hagyták valaki a szárnyai alá vette őt, volt neki mentora, aki őt terelgette? Well, did you have a mentor or somebody who teach you all that stuff, how to DJ or? No, well, there's the guys who I had as residents at my first club night. I just, you know, hanging around with them in record shops and, you know, just watching them play, and I picked it up very easily after that. But then whenever I moved on to the production thing, I needed, you know, more help there. Sure. And just working with friends and stuff, just and taking inspiration from friends really, because there's a good scene in Belfast. Úgyhogy a belfasti szín az elég jó, és ugye ott a barátaival, amikor csinálták ezt a bulit, ő csak ott állt, egyszerűen nézte, amit csináltak, és így vette föl ezt az egész DJ-zést. Gondolom nem ezt tervezte, nem ezt tervezte, hogy ebből fog majd megjelenni. Was that your plan, that you wanna like be a DJ when you? No, well. És várj, 14 éves korában, legalábbis nálunk itt Magyarországon, 14 éves korában dönti el az ember, hogy minek tanul tovább, milyen szakmát szeretne választani, és na ez mi volt. Ő mi szeretett volna lenni, hogyha if you're not gonna be a DJ, like what will be your profession today, like school, or what did you study and stuff? What did I? Like you will be. I had like a really good background in sports. I used to coach sports and stuff like that. I'm also like a fitness instructor as well. So yeah, I mean I'd still be doing that kind of thing. Tehát ő emellett fitness oktató, meg is a sportban nagyon ott volt az időben, tehát valószínű, hogy ezen a vonalon indult volna el. De nem jött össze. Nem. You didn't really make that, you know? Jó, akkor haladjunk tovább az időben. A zene írásra végül is önerőből volt, vagy ott volt, aki sarkalt rá, esetleg valaki neves. Well, when you start like making your own music, so you had some help from somebody else, or it was like also for yourself? Like you train yourself? I started using a program called Reason, and then I just wasn't really able to make the sounds that I wanted to. So I went to like
like a music academy and did courses in using Cubase and Here we stuff are. like that. Yeah. And then I was working with friends. A lot of people in Belfast, you know, use Cubase and stuff. So just working with friends. But I did initially go to like a music academy just to get as much experience in making music as possible. Tehát ez egy program vásárlásával kezdődött, ennek az a neve, hogy Reason, amivel igazából ő nem tudta magából kihozni azokat a hangokat, amiket szeretett volna, és elment egy zenei akadémiára, ahol ugye a barátai is ott voltak, meg így igazából ez egy olyan közösség, akik állandóan így együtt lógnak, és egymás segítségével egymást segítik, így sikerült ugye Cubase, stb. Ezeket a programokat megismernie, hát és onnantól elindult. Mennyire maradt meg ez a baráti kör? Vagy lettek azóta ez azóta megmaradt ez a barátkör, tehát én így az előző beszélgetéseimből, meg a tegnapi napból így ez kiderült, hogy ők azóta is együtt lógnak. Esetleg van információ is van ebből kialakult, vagy mindenki járja maga útját, csak ők barátkoznak igen, változatlanul. Egy éve volt ő nálunk itt Magyarországon, és érezze valami különbséget az akkori bulik és az akkori vendégek, illetve a mostani között. Well, you've been in Hungary last year, yeah, like nearly a year ago. It's like close to a year ago. So how was last night? How was that time? Like seeing the people? Like was there any change? Like specific change? Last night was excellent. It was really good. I mean, no disrespect to the guys I played for last time or anything like that, but last night was a great party. You know, a Privé last year, you know, it was really good, and I just enjoy Budapest and Hungary. You know, the scene here is really good. A lot of good producers, and it's nice to be here among all that. Alright. Tehát a tegnapi buli az nagyon-nagyon bejött neki, most nem akarja úgy mérlegelni, hogy jobb volt-e a tavalyi Privé vagy ez. Nagyon szeret Magyarországra járni, szereti a magyar partiarcokat, nagyon szívesen jön ide játszani, tehát teljesen meg volt elégedve. Tegnap Kecskeméten játszott. Tegnap Kecskeméten és voltunk. Ma pedig Székesfehérváron. Ma pedig Székesfehérváron, innen oda fogom menni. Tényleg valami konkrétabb, tehát ne általánosan. Hát igen, én is úgy jöttem észre, hogy nem próbál senkire se rábeszélni, tehát így ez az erős középút. Igen, olyan kis finoman láttam, amikor ott vagyok, mindenki nagyon szeret, és én is mindenki nagyon szeret. So tonight we're going to Székesfehérvár, the name of the city. So what do you expect for that night? Hopefully the same as last night. Ja, remélhetőleg ugye ugyanaz, mint ami a tegnap este volt, mert hogy az nagyon-nagyon bejött neki. Nagyon jól buliztunk tegnap. Mennyire játszik ő egy sémára, bár azért, ahogy én utána olvasgattam, nem nagyon, de azért ezt már szeretném megtudni, megkérdezni, és mondja el ő maga, tehát mennyire játszik egy sémára, vagy mindenkor követi a hangulat vonalát, és esetleg mondjuk belenyúl olyan stílusba és olyan zenékbe is, amit berakott a táskájába, de mondjuk az 50. bugyor legmélyére, és azért most előveszi, mert a közönség, illetve a hangulat megköveteli. Tehát ez hajlandó itt kompromisszumokra, vagy pedig meredeken az ő saját mesdjéjét próbálja járni. Well, when you play in a night, so you have like a main line you play, you constantly playing only deep house, or you like follow in the crowd a little bit, or is there anything you like? Well, for me, it's all about the crowd. I mean, I don't like to force a certain type of music onto anyone. I mean, like traditionally I play, I wouldn't even say deep house, it's just house music, just good house music, whether it be tech house, deep house, progressive house, it doesn't matter. Tehát ő nem akarja senkire ráerőltetni a deep house-t, ami ugye neki a fő vonala. Ő nagyon szívesen játszik, legyen az progresszív tech, bármilyen ő house zenének hívja, és ez hogy követi a közönség, vagy figyeli a közönség reakció, ki hogy reagál, hogy buliznak az emberek. Tehát, hogy egy olyan számot tesz fel, amire mindenki elmegy, akkor nyilván azt a vonalat nem erőlteti tovább. Akkor ezt értettem úgy, hogy tulajdonképpen csak zeneírásban statujázza be magát, a zenejátszásban igazából szinte bárhova lehet hívni, hogyha nem klubok, tehát nem ilyen dance-ről van szó. Tehát tegnap is nagyon jó zenék voltak, főleg, hát jó, mondjuk az is szép volt egy kicsit osztva, de tracks you played last night, well, like, so what do you say, they were like more into tech or prog or all over the place. I mean, I like to play stuff with kind of, you know, like Afro or Latin rhythms, you know, kind of drummy stuff, and then, you know, also play very melodic stuff. So
my set last night was kind of lots of different styles. Ja, igen, tehát a tegnapi set az többféle stílusból állt. Mostanában ezeket az afro dobos, latin dobos house zenéket is játszik, és a végén volt az a melódikus, kicsit olyan szállósabb. Jó, hagyjuk érvényesülni a mixet, elég rendesen beleúztuk, és még lesz még egy pár etap, csak most már tényleg érvényesülni is a zene, hiszen erről szól ez a műsor. Jó.